az első félidőből is jönnek még. Mert hogy 2 gól ugye esett az első félidőben a 3-ból, az elsőt mi szereztük, Pintér fejelte Kanta szabadrúgása után. Igen, hát ezt beszéltük, hogy érdemes a pontrukásokat begyakorolni, hiszen ahogy itt gyönyörű Kanta beívelés és egy tudatos helyezkedés és egy gyönyörű fejes Pintér Ádámtól, ez egy gyönyörű szabadrúgás variáció volt. Ezek nagyon felértékelődnek, hiszen a felállt védelemben nehéz helyzeteket kialakítani. Ez már nem annyira tetszett nekünk, 45. perc, Kléber Louise egyenlít. Igen, itt azon kívül, hogy nagyon behátráltak az MTK védők, a középpálya is lemaradt, és így nem tudtak a lövés útjába úgymond blokkolni, nem tudtak ütközni, beleállni, és hát lélektelenek nagyon rosszkor jött ez a gól, hiszen az első félidő utolsó percében, de valljuk be azért őszintén szép támadás és szép befejezés. És aztán igen feszes, tűzijátékos 10 perc következett, a második félidő első 10 perc, ez volt a legmozgalmasabb időszak, ez itt Urbán lövése volt. Ettől függetlenül, ahogy látjuk, itt az ellenfél is kijött a szorításból, és ők is ijeszgettek minket, így van. Itt hát még egyszer Urbán kísérlete. Igen, furcsa a védés, de hát végül is hatásos. 51. perc, továbbra is lendületben marad a Mika, és Antonján lövi el kapásból, nem is rosszul. Érdekes, hogy a kapusokról gyakran kijött a labda, itt is lehetett látni, hogy a lövés után úgy irányt változtatott többször. Megint Urbán Gábor helyzetben. Nagyon-nagyon jó futballista, az 1-1-eket remekül játsza le, lent van a súlypontja, nagyon szépen tudja mozgatni az ellenfelét, kimozgatni, és itt is lesz látható. A legnagyobb örmény helyzet, ott marad középen Kléber Louise, szerencsére a kapufát találja csak el, Sagelgyán lövése pedig mellé megy. Hát itt csúszott a védekezésünk, és ezt majdnem megbüntette a vendégcsapat, szerencsénk volt, hiszen a kapufáról aztán a hibázó csatár elé pattant. Hrepka már a pályán, 56. perc, és ad is egy gólpaszt Urbánnak. Szép gól volt. Igen, hát ez is tudatos, mert a Hrepka felnézett, és mint vízilabdába a centernek bejátszották, és Urbán ugye alkatánál fogva is, és egyáltalán olyan jó futballista, hogy le tudott fordulni, és villant egyet, és rögtön. 16-osabb belőle egyébként őt nehéz tartani, mert még egyszer mondom, lent van a súlypontja, és mind a két oldalra rendkívül jól le tud mozogni, le tud forogni egy csatárnál. Egy nagyon fontos tényező. Aztán Hrepka maga rúghatna gólt, Kanta remek passza után csak belelépnek. De itt is lehet látni, gyönyörű az indítás, illetve ahogy Hrepka beindult keresztbe, hát az égek mozgásában az időszakban jó volt. Igen, és aztán jönnek a kapufák sajnos. 86. perc. Urbán, nem is kérdéses, hogy ő volt a mezőny legjobbja, azt hiszem. Hát elkövetik azt a hibát a vendégvédők, hogy hagyják, hogy Urbán Gábor szembeforduljon velük itt, lehet látni, és innentől az 1-1-eket milyen egyszerű módon meg lehet nyerni. Egyszer ráviszem, egy bokamozdulat, és már lehet lőni. Horváth Levente 11-est harcol ki a 94. percben, ekkor ennek még nagyon örültünk. Igen, gyönyörű szóló volt, és az, hogy a vállalkozókért, szóval ezt tetszik sokszor az MTK fiataljainál, hogy megmerik csinálni, mint ahogy hát most csak a végét látjuk, de itt tessék csak nézni, ha eddig nem látták volna. És valóban pont nem egy fiatal, hanem egy rutinos játékos követi el azt a hibát, hogy lendületből belemozdul, megáll, visszanéz, és azzal a lendület, és lehet látni, hogy el akarja ugye jobb sarokba helyezni a labdát, hátradől egy kicsit.